nem a liberális szabadság és a szabadosság értelmébe értelmezett úgymond önkényesség kultusza van a gondolkodásunk középpontjában, hanem a rend. Hogy jut ideje a polgármesteri munkának az elvégzésére, amellett, hogy ön számtalan eljárás kezdeményez, és ön ellen is számtalan eljárás kezdeményez? De mi hogy jut? Tehát azt mondom, hogy én nekem ez az életem, ez a hivatásom, és én ezt csinálom. Ha kell éjjel-nappal, ha kell szombat-vasárnap, ez azért belefér. Jól mentek? Még egy seprűs. Jó, most egy kis technikai manőr ezzel a géppel, de hát... Nem mi szegregáljuk a cigány lakosságot, hanem eleve már ők önmagukat. És a cigány gyerekek is már azzal szegregálódnak, önmagukat szegregálják el, és nem mi. Hogyha a szülő úgy hozza be, hogy az a gyerek koszos, hogyha az a gyerek, bocsánat a kifejezésért, de büdös. Magyarul tanított imádkozni anyám, és szeretni téged, gyönyörű. Itt a Néppatakon úgy vannak az emberek sokba tartva, akinek korott gyermekei vannak, nem fogadó a szót, elveszük a gyermeket. Papír nélkül vitték el tavaly nyírszőlőbe a gyermekemet, ami nem lett volna jogos. Hol vannak most a gyerekek? Dr. Lóránt házán, nevelőszülőknél. Ő anya, én anyu. Ő így tanította a gyerekeket. Mi foglalkozunk ezzel a cigány-magyar együttéléssel, és akkor nyilván van, ahogy tanítják, így mondom, mindig Soros Gyurkáig, tehát a nemzetközi szabadkönyves zsidók tanítják valahogy, meg mi szeretnénk úgy, hogy normálisan éljünk itt, akik itt élünk, és nyilván ők úgy tanítják, hogy a cigányokat, a magyarokat hogy lehet egymásra úszítani. Önök nem a Soros Gyurkák jogsegélyszolgálata, igen. Nem annak a jogsegélyszolgálata. Ez jó, hogy mondom, már minden, mondom, meg van vonva tőle, tehát akkor ez, és most is azt mondom, ez törvénysértő, hogyha ön viszi tovább a ügyet, úgy, hogy kiutasítja a képviselőt, és utána akarja csinálni ezt a tárgyalást. Tehát ezért mondom, hogy jogtalan így továbbvinni, hogy engem elhagyjuk. Csak nincsen képviselő, mert ön megakadályozta. Ön megakadályozta, de meg még ami történik, ez meg fel. Mi a legfontosabb modellben? Igazságszolgáltatás. Az életcélom az is, hogy polgármester legyek. Jó napot kívánok mindenkinek! Ki kellett mondanunk azt, hogy egy demokrácia nem szükségképpen liberális. Attól, hogy valami nem liberális, még lehet demokrácia. Ma a sztárok a nemzetközi elemzésekben Szingapúr, Kína, India, Oroszország, Törökország. Az államszerveződéseknek eddig ismertük három formáját, a nemzetállamot, a liberális államot és a jóléti államot, és a kérdés az, hogy most mi következik. A magyar válasz
az, hogy egy munkaalapú állam korszaka következhet el. Mi egy munkaalapú társadalmat akarunk szervezni, amely, mint az előbb említettem, vállalja annak ódiumát, hogy kimondja, hogy karakterét tekintve nem liberális természetű. Vagyis, ami Magyarországon ma történik, értelmezhető úgy, hogy a mindenkori politikai vezetés ma arra tesz kísérletet, hogy az emberek személyes munkája és érdeke, az a közösség, a nemzet életével szoros összefüggésben álljon, a kapcsolat megmaradjon, és ez a kapcsolat erősödjön. Vagyis a magyar nemzet az nem egyének puszta halmaza, hanem egy közösség, amelyet szervezni, erősíteni és építeni kell. Ilyen értelemben tehát az az új állam, amit Magyarországon építünk, az illiberális állam, nem liberális állam. Nem tagadja a liberalizmus alapvető értékeit, mint a szabadság, és hozhatnék még néhányat, de nem teszi ezt az ideológiát az államszerveződés központi elemévé, hanem egy attól eltérő sajátos nemzeti megközelítést.